Szevasztok, srácok! Itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban Five Nights at Freddy's-t fogunk játszani, mert már rég volt FNAF a csatornán. Úgy értve, hogy nem Robloxos FNAF, hanem eredeti FNAF. Szóval, continue! 4. éjszaka, még nem vittem ki, nagyon rég játszottam már. Szóval ma egyből fognak jönni az animatronikok. Ne! Már eltűnik. Azért profi vagyok. Gyorsan Foxyra menni. Jó. Foxyra kell figyelni, meg Freddyékre. Jó. Nyugodtan. Nem kell nekem a beszélgetésed. Szerintem Csika a konyhába eszeket magának. Nem baj. Elértem a 110 feliratkozót, már lehet, hogy azóta már több van, és ezt nagyon köszönöm, és érjük el az 1000 feliratkozót. Vagy a 500-at is jó, az 500-at. Én bízok bennetek. Negyedik éjszaka. Megnyomkodom Freddy orrát. Mérges legyen. Majom Freddy. Ó, ne csak a Freddy ne tűnjön el. És ha a Freddy, akkor tényleg ahogy. Jó, nem a Freddy volt. De most már Csikára is, meg Bonnie-ra is kell figyeljek. És még mindig nem telt 1 óra. Gyerünk már, csak perceket kell várnom, most már 1 perce megy a videó. Na végre. 2 perce megy. Na, eddig nem jött senki, és eléggé félek, mert nem akarok meghalni már is egyből. Foxy nem jön. 4. éjszaka. Ha kiviszem, akkor nagyon profi vagyok. Csak 4 éjszaka. Vagy 6 órát kell kibírjak. Ne nézzél rám! Nincsen mézem! Bonnie? Jó, nem eszik az áramomat eddig. Nagyon jó. Elszóltam magam, tuti elszóltam magam. 100%-ba elszóltam magam. Nem, sikerülni fog. Bízok magamba. Ne egyék az áramomat. Srácok, a Csika eszi az áramomat. Most meg Bonnie eszi az áramomat. Foxy. Mindegy, amúgy csak Foxy ne jöjjön. Mondjuk amúgy jöhet, nem érdekelő. Jöhetsz, tesó, jó nyugodtan, amíg a Bonnie itt van, addig jöhet. Basszus, eltűnt. Jó, Foxy jön, az már baj lesz, ha Foxy jön. Mondjuk nem, már akkor utána visszamegy a helyére. Ugye Foxynál az van. Ne, csak 3 óránál tartok, csak. Rohadjál meg, Csika. Most már bírtok kommentelni a videóm alá, szóval a nyereményjáték. Foxy meg megeszi a mindenemet. De menjél már innen, Csika! Neked mi kell engemet nem hagy békén hagyni? Na végre, hogy elmentél. 20%-on van az áramom. Nagyon koncentrálok, srácok. Muszáj. Srácok! Ez kész őrület ez a játék. Meg fogok halni.
1 perc, nem fogom kibírni, nem lehet, Léci, mennyi, jó, még nincsenek itt, csak ne ijessze meg senki. 5-10. Mennek a másodpercek, telnek a másodpercek. Pár másodperc, léci, bír még ki 30-at, csak fél perc. Még fél percet bírjon ki a játék. Léci, ne, csak 10-et. Léci. Majom vagy, te szemét. Majd holnap megpróbálom még egyszer, nem hiszem el. Ezt nem lehetett kivinni. Akkor game over. Na srácok, ennyi volt ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, komment, minden. És ugye a nyereményjátékot se felejtsétek el, Steel Brainrot Event. Ott van azaz, és majd ugye, hogy melyik animatronikot vegyem meg, mert már a mimiket ugye megvettem, hogyha nem tudnátok, igen, meg van véve a mimik, ugye azt még nem próbáltam ki, pedig nagyon ki akarom már próbálni, szóval lehet, hogy abból ma lesz videóm, és azt nem teszem ki, hanem csak holnap, hogy bírjam, lehet, és akkor én itt voltam, találkozunk a következő videóban. Addig is, sziasztok!